Egy egyesületnél dolgozom, és az egyesületnek az egyik profilja az, hogy gyerekotthonokkal dolgozik, élménypedagógiával foglalkozunk. Ahogy elkezdtem belelátni az intézetnek az életébe, működésébe, barátságba kerültem a gyerekekkel, illetve azzal az illetővel, aki ott dolgozott csoportvezetőként, így hát tudomásomra jutott, hogy az igazgatóról az a hír járja, hogy a gyerekeket molesztálja. Kiderült, hogy egyre több gyerek beszél erről, és egyre konkrétabb információk jönnek itt, tehát nem csak annyi, hogy ez megtörtént, hanem hogy hogyan, hol, és a gyerekek valahogy hasonló dolgokat mondtak el. Elment odáig az ügy, hogy a többi nevelőnek is szóltak, utána az igazgatói irodába is bekopogtak, hogy igazgató úr, ezt hallottuk, mit tegyünk. Onnan is csak annyit viszont köszönöm szépen, hogy szóltak. És ezek után a videókazetták, vagy itt a videófelvételeket felhasználták, és eljutották a megfelelő jogi szervekhez. Itt jött a meglepetés, hogy valójában azon kívül, hogy a hivatalos procedúrát megcsináltak, azon kívül érdemben semmi nem történt. Tehát az igazgató maradt a helyén, ő ugyanis bent lakik az intézetben, bent lakott, egy saját, ez a kastélyban egy saját kis rezidenciában, és az egész eljárás alatt ott tartózkodott. Sőt, utána átadták ezt az ügyet a rendőrségnek, és ennek a vége az lett, hogy a gyerekek visszavonták a vallomásaikat. Olyannyira felidéződik, hogy most is képes vagyok ugyanezt az érzést érezni, hogy ezt nem lehet hagyni. Tehát, hogy valamit tenni kell, és azt most. Valahogy az lett az egésznek a vége, de itt hónapokról beszélünk, sőt, akár évekről, hogy én ebben ne folyjak bele, jobban járok. Ezek a tanácsok jöttek, illetve az, hogy ha viszont igen, akkor készüljek fel arra, hogy meghurcoltatás lesz, és minden, tehát hogy tönkre fognak tenni engem. Minden nap, amikor felkeltem, és eszembe jutott, hogy mi van Bicskéját, akkor borzasztó volt tényleg. Ezek után volt az, hogy ugye volt a Hősök terének ez a bizonyos képzése pedagógusoknak, ami hát egy ilyen eszenciája végül is ennek az egész elképzelésnek, hogy hogyan lehetne megváltoztatni az emberek hozzáállását. Az volt az első dolog, hogy nem vagyok egyedül. Mint hogyha egy olyan közösséggel találkoztam volna, akiknek a hitük ugyanaz, mint az enyém, hogy el lehet érni dolgokat, és segítséget lehet kérni és kapni. És ezáltal már csak az érzés is jó volt, hogy tudom, hogy van, hogy ők léteznek. Olyan szempontból mindenképp fordulat volt, hogy egy olyan információt hozott be, amit én eddig nem vettem figyelembe, hogy magammal kell kezdenem. Ez például nagyon fontos volt, illetve az, hogy számíthatok másokra is. Konkrétan segítséget kértem olyan gyermekvédelmi szakembertől, akitől azt reméltem, hogy ebben a témában járatosabb, és kaptam egy telefonszámot, egy nevet, megkerestem ezt az illetőt, ez volt az RTL klubnál a műsorvezető hölgy, aki rendelkezésre is állt, meghallgatta a történetet, és biztosította felől, hogy mellettem áll. Az áttörés az egy sajnálatos eset kapcsán történt, ez tavaly ősszel volt, az egyik gyerek vonat aláugrott Bicskén, és mint kiderült, ugye ő is egy molesztált volt, és emiatt az ügy miatt az ő egyik barátja, aki már kint volt, már nem lakott az intézetben, bement a rendőrségre és bejelentést tett. Olyan sűrűséggel és gyorsasággal indult el a dolog, hogy egy-két hónap leforgása alatt nagyon-nagyon sok tanú vallomás érkezett. Valahogy ez az egész esemény utána beindította dominószerűen a támogatásokat és a többi hős tettet úgymond. És ezek mind csatlakoztak hozzánk, és a végén szerintem így jött létre maga a siker. Megszületett a műsor, és lement a médiában, és a rendőrségi kihallgatások is elkezdődtek, és sőt, még azóta is tartanak. És egy-két hónap leforgása alatt előzetesbe került az igazgató. Egyrészt örülök, mert ugye ezért küzdöttünk, másrészt viszont olyan küzdelem van mögöttünk, hogy igazából olyan felfoghatatlan az egész. Felfoghatatlan. Igazából egyetlen egy dolgot tudok csak mondani, hogy akármikor erre gondolok, az az érzés támad bennem, hogy Atya Úristen, ez tényleg megtörtént. Én közben egyébként leveleztem is a Hősök terével, illetve ugye az egyik szervezőjükkel,
így a bicskei történet kapcsán, és sokszor kaptam lelki támogatást, vagy olyan nem is tudom, olyan bíztató szavakat. Úgyhogy ez a közösség szerintem, még hogyha nem is, igazából nem is tartom a kapcsolatot a többi emberrel, akkor is tudom, hogy ott vannak. Úgyhogy ez mindenképpen egy pozitív dolog. Érdemes lenne kiterjeszteni.